Újabb szégyenfolt esett a vadásztársadalmon. Tavaly novemberben ugyanis egy olyan példátlan esemény történt a Bátaszéki Vadásztársaság életében, ami talán még soha nem fordult elő Magyarország területén. Tóth Endre, a társaság egyik tagja úgy fogalmazott, sokáig tartott, míg elfogadtatták magukat a vadászat civil ellenzőivel. Azonban a presztízsből vadászok ezt folyton aláássák azzal, hogy azt hiszik, a szabályokat és a hagyományokat nem kell figyelembe venniük, és bármit megtehetnek. 2021. novemberében egy szervezett nagyvadhajtáson 7 trófeás gímszarvasbika került a nap végén a terítékre. Ez nem csak etikátlan és sérti a vadászati szabályokat, de bűncselekmény is. Minden vadász tudja, hogy hajtásban szigorúan tilos trófeás vadat lőni. A vadászati szabályzat az úgy szól, hogyha ilyen esetben akár véletlenszerűen elesik egy trófeás vad, akkor a vadászat vezetőnek, aki elnök személyében volt jelen, annak azonnal le kell állítani a vadászatot. Ez azonban nem történt meg, sőt, több tanú is megerősítette, hogy a vadászat vezetője az esemény elején elmondta, az agancsos tehén is lőhető, célozva a csalás lehetőségére. És hogy a későbbiekben ez ne is derülhessen ki, vélhetően az elnök utasítására, a nap végén a vadőr meghamisította a jegyzőkönyvet. Az esetről néhány nappal később érkezett bejelentés a Tolna megyei kormányhivatalba, amiután a vadászati hatóság és a rendőrség képviselői kivonultak a társaságot ellenőrizni. 7 darab szarvast tettem, az megvolt a hűtőkamrába, viszont a trófeákat, azokat a fás kamrába, távol a hűtőkamrától elrejtve sikerült megtalálni nekik. A Bátaszéki Vadásztársaságot 10 millió forintos pénzbüntetésre ítélte a vadászati hatóság, és 2 évre eltiltotta a trófeás vadak elejtésétől, ami egyrészt újabb 8-10 millió forint bevétel kiesést jelenthet a szervezetnek, másrészt minden tagot érint a korlátozás, így azok is bűnhődnek, akik adott esetben nem is voltak ott. Azt, hogy ezáltal a vadállományt az utódlásban milyen biológiai veszteség érte, nem lehet felmérni. Az ügy nincs ennyivel lezárva, hiszen a rendőrség büntető eljárást indított a társaság ellen, de még folyik a nyomozás.